Sziasztok! Üdvözlök mindenkit innen a Balaton partról. Ebben a részben azt szeretném megmutatni, hogy hogyan is lehet a legegyszerűbben megtisztítani a pikkelyes pontyot. Nem kell hozzá más, mint egy vizes konyharuha, egy szuperéles kés, illetve egy kis só. Mutatom. Először is szükségünk lesz egy halra. Hoppá! Íme itt is van. Na, tehát először is a friss halat fogjuk, és deszkára helyezzük. Így. Alá teszünk egy ruhát, így a farkánál. Megfogjuk az éles kést, és szépen beleszúrjuk itt ezen a részen. Így. Nagyon apró kis mozdulatokkal. Először csak így bele. Elfordítjuk, és a másik oldalra is kimegyünk. Tehát a lényeg, hogy itt ilyen szépen megnyissuk. Ez a lényeg. Ha ez megvan, akkor szépen, rosszul nem is lehet, elkezdjük középtájt fölfele tolni. Majd megfordítjuk a pengét, és lehúzzuk a végéig. Aztán fogjuk megint fölfele toljuk, minél tovább csináljuk, annál beljebb halad a kés. Így. Majd megint megfordítjuk, és kitoljuk a másik részére. Látjátok, most itt van a kés. Szinte lehet látni. Utána fogjuk, és most már teljesen betoltam a kést, megint lefele húzom. Így. Utána megint betolom, és megint lehúzom. Ha már megvan és teljesen bement a kés, akkor az első vágásnál itt már kijöhetünk. Itt kijöhetünk a másik részénél is, hiszen már lebontottuk, és nézzétek meg, ilyen szépen le lehet fejteni a pikkelyét egyben, mint egy páncélt a halról. Látjátok? Így. És ilyen szép, gyönyörű a friss hal húsa. Jó. És így ennek az az előnye, ugye, hogy nem lesz minden tiszta pikkely. Aztán megfogjuk a fejecskéjét, és ugyanígy megyünk tovább. Addig, amíg az egészet el nem távolítjuk. Így. És lássatok csodát, lejön az egész egyben. Miután megtörtént a pikkelyezés, jöhet a só. A só hatására a hal húsa megmeregszik, és sokkal jobban lehet filézni. Tehát fogjuk, és innen még a belsőségek eltávolítása nélkül csinálunk egy szép bemetszést. Így. Erre azért van szükség, hogy itt, ugye ahol a szálkák haladnak, el tudjuk húzni a kést, és le tudjuk jutni egészen az aprós szálkás részig. Miután ez a bemetszés megvan, innen is csinálunk egy bemetszést, így. És ezzel már nagyon könnyen el tudjuk távolítani a filét. És az apró mozdulatokkal teljesen le tudunk haladni a végéig. Itt aztán fogjuk szépen, és levágjuk a filét. Így megkapjuk a gyönyörű halfilét. Így. Utána megcsináljuk a másik oldallal is. Csak most ellentétes irányban. És akkor így megkaptuk a másik oldal halfiléjét is. Jó. Na most mit csináljunk a többivel? Hát ebből lesz a halászlé. Ahhoz ugyanis, hogy halászlevet tudjunk készíteni, természetesen a belsőséget is el kell távolítanunk, illetve a koportyúját a halnak. Úgyhogy most azok forduljanak el, akik nem bírják a véres jelenetet, de akik meg akarják tanulni a technikát, a mozdulatot, azok nagyon figyeljenek, jó? Tehát a kés élével még ezt a részét itt átvágjuk, így hozzájutunk a belső dolgokhoz, amit egy ilyen kézmozdulattal benyúlunk, és az egészet szépen egybe kivesszük. Így. Ez a horror része. Jó. Mutatom már is, hogy mit vettünk ki. Egyébként nagyon szép és tiszta. Ez a hólyag, amivel ugye vagy az úszó, amivel a hal emelkedik, illetve süllyed. Ez megtelik levegővel, akkor följön a hal, ha kimegy belőle a levegő, lemegy a hal. Itt található ez a hal tej. Nézzétek, ezt így kézzel szépen le kell róla venni. Ez egy nagyon finom csemege, főleg a halászlében. Így, tehát szépen ezt eltávolítjátok. Így. És ezt
félreteszitek. Én ilyenkor ezt is leszoktam sózni, azért, hogy egy picit megkeményedjen és könnyebb legyen vele dolgozni. Ezeket a részeket érdemes eltávolítani, de nézzétek meg, gyönyörű. Egyszerűen, jó, most kicsit véres a kezem, de hogy ez egy nagyon szép haltej. Én jobban is szeretem, mint az ikrát. Tehát miután leszettük a filéket, kivettük a belsőségét, illetve a belső részeket, akkor jött a fej, amit szépen egy mozdulattal kifele szépen így átvágunk. Így. Ezt követően pedig a koportyú eltávolítása két ujjal a következő fogjuk, és az egészet ki tudjuk tépni. Na és akkor hol van az a híres, nevezetes méregfog? Hát ugye így is szokták ugye néha hívni, de egyébként keserű fogról van szó. Meg is mutatom, tehát itt van ez az a kis rész, itt benn. Tehát ez az a rész, amin a ponty megörli a táplálékot. Ez itt. És ha ez benn marad a halba, akkor lesz keserű például a leves, vagy lehet. Ezt egy nagyon egyszerű mozdulattal a kés hegyével el lehet távolítani, mert nézzétek meg, ha ide picit így beleszúrtok, így, és elkezditek ezt így feszegetni, akkor az egész lepattan. Így le lehet róla szedni. Így. Tehát egy ilyen egyszerű kis dolog, mindenki szét szokta gyilkolni ezt a részét, de nézzétek meg, csupán erről van szó, ez a keserű fog. Na, ez kuka. Így. Na és innentől kezdve most már teljesen készen áll a hal arra, hogy beletegyük a levesbe. Na most a szem eltávolítása, hát azt is szokták, úgyhogy most megint forduljon el az, aki ezt a technikát nem szeretné megtanulni, mert megmutatom, és nem szeretném a kommenteket, hogy hát hogy lehet, hát ezt így csinálják. Tehát nagyon egyszerűen az ujjunk begyével szépen benyúlunk ide a szem alá, és kidüllesztjük a szemét, majd a másik kezünkkel, vagy a másik ujjunkkal fogjuk, és lehúzzuk onnan. Ennyi. És így már nincs is szeme a potykának, tehát már nem lát. Mi található még itt belül? Semmi más. A földdarabolása tehát a következő, ez már kézzel is mehet, ne késezzünk, mert egyszerűbb, fogjuk és az egészet így kitörjük. Ennyi. És akkor van egy fejrészünk, így, van egy gerincrészünk, amit szintén érdemes így megtörni, aztán pedig késsel elvágni, így, majdnem az asztalt is átvágtam, és akkor így most már mehet a levesbe. De még mielőtt betennénk, a filékkel együtt az egészet szépen, meg a haltejjel is együtt mossuk át. Erre a legegyszerűbb a tiszta víz. Minden szennyeződéstől, pikkelytől mentes lesz, úgyhogy jöhet a főzés. Tehát, hogyha szétszettük a halat, akkor ugye az egy része az megy a halászlének, vagy hallevesnek, a másik része, a tej, azt akár ki is ránthatjuk, illetve a filéket, amiket ugye leszettünk, fogyasztás előtt még be kell irdaljuk. Na de hogyan kell beirdalni? Már is mutatom, letesszük bőrrel lefelé a deszkára, és szépen az éles késsel, nagyon sűrű mozdulatokkal, lefele haladva egészen a bőrig, de nem átvágva, azt fogjuk és beirdaljuk. Így a nagyobb szálkákat át tudjuk vágni, és ha még egy ilyen picibe bele is szaladunk, az nem fog megakadni a torkunkon. Tehát ez az irdalás lényege. Jó, az irdalás után pedig sózzuk a halat, és amikor ki akarjuk sütni, akár paprikás lisztbe, akár bele akarjuk főzni a levesbe, nagyon finom hal ízt fogunk kapni, hogyha ilyenkor besózzuk. Nem csak ízt, hanem állagot is, mert hogy a sótól egy picit meg is keményedik. Hogyha rántjuk, akkor érdemes mondjuk körülbelül egy ilyen 3 cm-es csíkokra vágni, körülbelül. A rántáson kívül mondjuk orli tésztába is megforgathatjuk, azzal is nagyon finom és ropogósra tud sülni, de ugyanakkor nem veszti el a hal ezt a finom, jellegzetes ízét, mert egyébként a ponty nagyon finom, de csak akkor, hogyha a Balatonból van, és frissen fogjuk, vagy frissen fogják. Jó, tehát a frissessége nagyon fontos. De, na, miután ez is megvan, mondom, nagyon egyszerűen fogjátok szépen, és besózzátok. A sózás is jó
bőven kell, hogy érje. Így, nem fogjátok tudni elsózni. Erre inkább ilyen aprószemű sót, nem a szél volt, hanem a kis nyelvem. Használjatok, és a lényeg, hogyha így félreteszitek, akkor egy fél óra múlva már dolgozhattok is vele. Na hát remélem sikerült megmutatni a hal vagy a ponty előkészítésének minden csinyát, binyát, úgyhogy hajrá, gyakorolni, gyakorolni, gyakorolni. Sziasztok!